magyar szöglet. Itt is csak néhány centi hiányzott Vaskónak. Jó van, akkor most már egyértelműen kijelentett, hogy kijöttünk a gödörből. Olyannyira, hogy jók a cserek Fülkortól. Ugye az Inter játékosa Vaskó, ott van még egy gól! Gól! Juhász Roland! Megvan a gól! A bal felsőbe! Megvan az egyenlítő gól! Ezt nagyon megérdemeltük! Egy perccel azután, hogy Leandro kihagyta a nagy helyzetet, azért most nagyon-nagyon jót tesz, hogy Juhász Roland véreiben csatárvér csörgedez. Ez egy elég nagy hiba az olasz játékostól, hogy így fellőtte a labdát. Az olasz pedig Zambrotta volt, ha jól láttam. Filkor Attila fölvállalta a jobb oldalon az 1-1-et, megverte a Grossót. És ez a csodálatos. Ezt egyik olasz sem csinálta volna jobban. Gerazoli ment be a csere után, középre, Priskin Tamás mögé, és Filkor Attila játszik itt a jobb oldalon, nagyon-nagyon hatékonyan. És Vaskót dicsérjük meg, aki lefejelte a labdát, nagyon szépen Juhász Rolandnak.